big difference was that we had another team today, and we play against another team. Don't forget that. In Jure, it's always like that. They also, and I don't say all that didn't do this, but we can have Friday. We have another game against Eger. We already know today we have to play against the wall. They don't often win, but they don't often lose the games. So we know what we have to do this week in training. Jure, Honda, Eger, Allagash, Geofok, Geojure, Videoton. Every week it's another game. Okay? Igen, azt elnyilatkozta több helyen is, hogy a keretterület a játékosokkal elégedett, de ugye 3 helyen is változtatni kellett, Neymar a Simon Krisztián sérülés miatt nem játszott, a Szélesi Zoltán el volt tiltva. Természetesen nem azt mondja, hogy azok a játékosok, akik játszottak helyettük, azok gyengébbek lennének. Ugye minden poszton nyertünk, és egy kicsit valamiben kicsit hátrányt szenvedtünk, emiatt tudja, hogy mi volt igazából a gond. De ezt részletesebben nyilván a sajtóval fogja megosztani, hanem az öltözőben a játékosokkal. És ugye azt sem szabad elfelejteni, hogy azért most nem a Győrrel játszottunk, minden ellenfél más, minden csapat máshogy játszik. Jövő héten az Eger érkezik hozzánk, nem olyan gyakran gyernek, viszont nagyon nehéz őket megverni is. Úgy fogalmazott, hogy tudjuk, hogy valószínűleg egy fal lesz majd ellenünk jövő héten a Szusza Ferenc stadionban, de természetesen minden csapat más, minden csapat ellen máshogy kell készülni. És ahogy mondta, igen, az első fél órában a mozgások nem úgy voltak a játékosoktól, hogy azt utána, ahogy ezt előtte kérte. Ez is egy jobb volt, de a többi ott majd a játékosoktól fogja megosztani.